Megszakított folytonosságnak nevezem, ez 2000-ben készült, egy meghívást kaptam Oszlóba, ottani múzeumba. Ez egy régi rendőrségi fogda volt, amit átalakítottak egy nemzetközi kultúrcentrummá és múzeummá, és oda készült. Ez, amit itt látható, az ekkora volt egy börtöncella. Ez arról szól, hogy valaki bekerül a börtönbe, megszakad az élete, az életfolyama, de mégis folytatódik valamilyen módon. És ez az installáció, ez megpróbálta arra választ adni, hogy mi történik lélektanilag. Megpróbált egy spirituális felhangot adni az egész térnek, tehát ultraviolet fénybe volt tartva az egész terület, ami már önmagában egy abszurd, transzcendens effektet adott, egy valami olyan milliót, ami a normális életben nem képzelhető el. Tehát vizualizálni kellett ezt a megszakítottságát az életfolyamnak. Ez benne van nem csak a börtöni életben, hanem a hétköznapi életben is. Egy vonallal próbáltam megoldani az egészet, és ez cirkulál lent és fönt is, tehát megszakításokkal, és ez alakítja ki ezt az installációt. A szimultán láttatás, tehát együtt látok mindent. Ez azért nagyon fontos, mert a gondolkodásunkat, tehát az összefüggésekben való gondolkodást segíti elő. Ez is egy helyspecifikus munka volt, hiszen egy börtönbe készül, és arra terveztem rá. Ami engem nagyon érdekel, a semminek a megformálása. Formák közötti intervallumnak a formálása. Az nem is negatív forma ez, hanem a formák közöttiség. Egyedül csak Unában létezik egy fénymúzeum, sehol másutt a világon, és ezért nagyon örülök, hogy ez a LAM múzeum megalapítódott. Tehát a LAM-nak óriási szerepe van, és óriási felelőssége is van.